Sziasztok, és nagy szeretettel köszöntünk benneteket a Fit for Race első saját adásában, amelynek apropója az, hogy jubilálunk, és 15 évet fogunk a következő szűk 1-1,5 órában feldolgozni, és hát nem is lehetne különlegesebb vendégekkel ezt megtenni, mint magával Matics Zsolttal, a Fit for Race-nek az alapítójával és vezetőjével, és Mihális Norbival, aki azóta már 3-szoros túrautó világkupa bajnok, meg annyi nagyszerű siker mellett. Urak, sziasztok! Köszöntelek benneteket, és valahogy ezt az adást úgy fogjuk felépíteni, hogy a kettőtök karrierét is párhuzamba fogjuk foglalni, hiszen nagyon sok közös pont van, közös sikerek megélése, és van egy nagyon érdekes fejlődési út, amin így a kettőtök brandje közösen átment. Kezdjük a legelején, Zsolti. Hogyan jutottál el odáig, hogy ezzel a területtel szeretnél foglalkozni? Ha jól tudom, neked van motorsportos háttered is korábbról. Így van. Gyerekkoromban gokartoztam, versenyeztem, leginkább a magyar bajnokságban versenyezhettem egy rövid ideig. Viszont sajnos a szüleim nem tudták egy ponton túl támogatni a versenyzésemet, és utána döntést kellett hozni azzal kapcsolatban, hogy tudok a motorsport családon belül maradni, mert tudtam, hogy ez az én világom, ez az, ahova tartozni szeretnék. És onnantól viszonylag magától értetődően jött a döntés, mert mindig szerettem a sportot és a sporthoz kapcsolódó dolgokat, és abban az időben, amikor ez megfogalmazódott, hogy én ott akarok maradni, és be kellett fejezni a versenyzést, az volt az időszak, amikor a Form 1-es versenyzők úgynevezett fizioterapeutákkal kezdtek el dolgozni annak érdekében, hogy többet és jobbat tudjanak magukból kihozni. Én amikor először elkezdtem vele dolgozni, Zsolti, akkor emlékszem, hogy a TF-nek egy roskadozó fa épületében edzettünk, nagyon limitált eszközfelszereléssel, de akkor már én pontosan azért csatlakoztam a programhoz, mert hallottam, hogy milyen sikeres eredményeket értek el közösen, akár a túrautó világ szériáiban. Norbi, neked mikor jött el a karrieredben az a pillanat, amikor elkezdtetek Zsoltival dolgozni, vagy egyáltalán hogyan indult a kapcsolatotok? Én egy olyan típus voltam, aki mindig le volt maradva a tesiből. Tehát amikor elkezdtem versenyezni, akkor is éreztem azt, hogy sikeres lehetek, de azt is éreztem, hogy biztos, hogy a fizikumomon javítanom kell. De nem volt igazából konkrét személy, vagy konkrét, iránymutatás körülöttem ezzel kapcsolatban. Úgyhogy én is úgy edzegettem, futottam, súlyzós edzéseket csináltam. Ugye akkor, hát ez nagyjából 20 évvel ezelőtt volt, sokkal korlátozottabban voltak hozzáférhetőek ezek autóversenyzőként, hogyan tudod fejleszteni magad ilyen téren anyagok. És emlékszem, hogy 2010-ben, még az első versenyhétvége előtt a túrautó világbajnokságban, az volt az első évem abban a bajnokságban, bejelentettük, hogy indulni fogunk, és a Hungaroringen volt szerintem egy ilyen MNAS-es tesztnap. Március környékén, ahol egyszer csak odajött hozzám egy fiatal srác, aki a Zsolti volt, és mondta, hogy mit szólnék hozzá, hogyha segítene nekem fizikálisan formába lendülni. És kicsit ilyen, nem tudom, isteni találkozásnak éreztem én ezt akkor, mert pont erre volt szükségem. Úgyhogy felajánlotta, hogy ezt mindenféle anyagi ellenszolgáltatás nélkül, akkor neki is egy ilyen kísérleti jelleggel elkezdjük csinálni, és akkor ott tartunk, hogy most kis túlzásra 15 évvel később nagyon sok, szerintem szép szakmai sikert közösen, meg külön-külön meg is tudtunk élni. Igen, mert hogy azóta ugye a Fit for Race, ahol egyébként most is vagyunk, ez csak az egyik terem a sok közül, biolaborok vannak itt körülöttünk, egy egész csapat, és azt gondolom, és majd mindjárt Zsolti, talán te ezt jobban meg fogod fogalmazni, hogy pontosabban, hogy nemzetközi szinten egy kimagasló és különleges képzési rendszert építetek itthon Magyarországon, magyar sportolókkal, külföldi sportolókkal, talán már nem is csak sportolókkal foglalkoztok, erről majd később fogunk részletesen beszélgetni. Hogyan indult a te karriered, mint teljesítménykócs, vagy egyáltalán milyen előképzettséged volt így a 2010-es évek környékén, amikor Norbival elkezdtetek dolgozni? Már itt a legelején szeretném azt kiemelni, hogy nem véletlen van az, hogy ezt a jubileumi és mégis első adást közösen a Norbival szerettem volna. Mert a Norbi az a sportoló, az a személy az egész rendszeren belül, akinek
a lenyomata, vagy DNS-e, vagy lábnyoma valamilyen szinten az egész Fit for Race rendszerében olvasható és látható. És a Fit for Race szervezet és Mihály Norbertnek a munkássága és fejlődése és visszacsatolásai nagy mértékben hozzájárultak ahhoz, hogy egy olyan rendszerről, egy olyan szervezetről tudjunk most itt beszélni és beszélgetni, amiről én azt gondolom és hiszem azt, hogy nemzetközi szinten is bármelyik polcon meg tudja állni a helyét, és ez minden ponton kellettek azok az értékes visszajelzések, visszacsatolások, pofozgatások, amelyek a Norbinak a karrierjéből, a versenyzési tudásából, az érzékenységéből, a mentalitásából származnak. Úgyhogy ez egy nagyon fontos eleme az egész rendszernek, és szerintem ez fontos kontextusba helyezni. Milyen érdekes, azon gondolkoztam, miközben ezt most mondta Zsolti, hogy amikor én elkezdtem versenyezni, ilyen 12-3 éves koromban, akkor Norbi, te pont akkor léptél nemzetközi porondra is. Először jöttek a kontinens eredmények, aztán ugye a világbajnokságon is, és emlékszem, hogy nekem és a családomnak is ezek a fajta eredmények mutatták meg azt, hogy mit lehet elérni a motorsportban. Ezek adtak nekünk egyfajta fogóckodót, amiért mondjuk mi belevágtunk a versenysportba, amiből aztán lett több különböző karrierút, és ismerek több olyan versenyzőt is, aki hasonlóan azért tudott elindulni, vagy azért akart elindulni, mert előtte nem láttuk, hogy mit lehet csinálni. Persze voltak kisebb-nagyobb hazai sikerek, meg nyilván azért van egy színessége a múltjának, a magyar motorsportnak, de hogy amikor ott vagy akár kisgyerekként, vagy családapaként, aki elindít egy karriert, akkor egyszerűen látnod kell azt, hogy merrefele lehet tartani. Norbi, neked mik voltak az első olyan pontok? Volt-e egyáltalán olyan, amikor így azt láttad, hogy oké, dolgozom egy ideje már a Zsoltival, tudatosan készülök a futamokra, és ez valamiben megmutatkozik? Utólag vannak. Akkor, amikor a pillanatokat átéli az ember, akkor nem feltétlenül veszi észre, hogy mikor van olyan, hát nem tudom, szintlépés közvetlen közelében, ami ugye nagymértékű változást hoz majd. Általánosságban itthon én nagyon sok sportágban azt látom, hogy valamiféle hátrányból indulnak itthon a sportolók. Tehát most automotorsport esetében ez technikai lemaradás volt, amikor én elkezdtem versenyezni, de amikor az ember technikai lemaradásban van, nyilván világsorozatokban tisztában van vele, hogy valamilyen oldalon ezt, ha sikeres szeretne lenni, akkor kompenzálnia kell tudni. És én nagyon korán észrevettem azt, hogy az a fajta edzés, az a fajta mentális tudatosság, ami a sikerhez kell, az mennyire gyerekcipőben jár. Még a 2000-es évek közepén, meg a 2010-es évek elején a túrautó világbajnokságban, és nekem azért volt ez egy nagyon érdekes terület, mert azt éreztem, hogy azt a technikai lemaradást, ami egy adottság volt nekem ugye a versenypályán, azzal, hogy privát csapatnál versenyeztem, nyári csapatok ellen, azt valamilyen formában tudom kompenzálni egy tudatos, hogy mondjam, mentális, meg fizikális felkészüléssel. És a nehézség ebben a kérdésben az volt, hogy nagyon kevés dolgot tudtunk konkrétan mérni. Tehát amikor elkezdtünk Zsoltival edzeni, akkor volt 1-2 gyakorlat, amivel fizikálisan tudtuk, hogy formába tudok lendülni, de azt nagyon korán megbeszéltük egymással, hogy a fittség az egy kicsi magyarázó ereje a sikernek, főleg manapság. Tehát, hogy fizikai erőnléttel szerintem top autósportos bajnokságban már nem tudsz versenyelőnyt kovácsolni magadnak. Már annyira megvan már mindenkinek a... Igen, ez egy olyan alapkövetelmény, ez nem olyan, mint a 80-as évek végén, vagy a 90-es évek elején, mondjuk a Forma 1-ben, amikor szerintem igenis egy fit versenyző kiegyensúlyozottabb tudott lenni, mint egy kevésbé fit. Ez 30 év alatt odáig fejlődött, hogy mindenki tisztában van vele, hogy ha van, hogy mondjam, fizikai lemaradása, akkor azt kompenzálnia kell, és sokkal több eszköz áll egy autóversenyzőnek rendelkezésre, hogy ezeket a hiányosságokat kompenzálni tudja. Ugye amikor mi elkezdtünk versenyezni, vagy elkezdtünk közösen dolgozni Zsoltival, és ezt mind a ketten felismertük már 2010 környékén, akkor azt is tudtuk, hogy a következő lépés az az, hogy mentális frissességet és kiegyensúlyozottságot teremtsünk meg azokon a pillanatokon, amikor egy versenyző konkrét döntéshelyzetbe kerül,
És a nehézség az edzésprogram kidolgozásánál pont az volt, hogy nagyon kevés dolgot tudtunk mérni. Tehát ez úgy kell elképzelni, Zsoltin is volt egy ilyen pulzusmérő, vagy rajtam volt a pulzusmérő, rajta az óra, és akkor csináltunk gyakorlatokat. És akkor, amikor a Zsolti az előbb említette a visszajelzéseket, akkor én azzal próbáltam segíteni, hogy elmondtam neki, hogy ez versenypályán hogy tudunk vagy versenypályáról hogyan tudunk edzőteremben olyan helyzeteket szimulálni, ami aztán kicsit átültethető megint újból a versenypályára. És ez, egy gyakorlat, csináltuk, nem tudom, 2 hónapig, és nagyjából a szezon végén tudtam én elmondani neki azt, hogy ez most szerintem hasznos volt, vagy nem volt hasznos. És az eleje az nagyon, nem volt gördülékeny, mert kísérleti úton fedeztük fel mi is azokat a gyakorlatokat és edzésformákat, amik aztán szerintem az én bajnokságomban átültethetőek voltak, és szerintem volt 3-4-5 olyan év az elején, amikor nagy fáziskéséssel jöttünk rá arra, hogy egy-egy gyakorlat, amit mi nagyon jónak gondoltunk, steril edzőtermi körülmények között, az egyáltalán nem ér semmit, vagy épp fordítva. Tehát egy olyan gyakorlat, aminek lebecsülöd a jelentőségét, épp egy olyan mentális állapotot eredményez egy edzőteremben, ami aztán nagyon hasonló mentális állapot nyomáshelyzet alatt a versenypályán. Én rengeteg izgalmas sztorit hallottam már rólatok, hogy fizikailag ti egyébként hol edzettetek és hogyan. Szerintem egy kicsit ezt így a nézőknek is mutassuk be. Tehát tényleg, amit most itt beszélünk, és ez már egy eléggé tudományos megközelítése a helyzetnek, hogy egyébként hol és hogyan, milyen gyakran találkoztatok, milyen termekbe edzetetek. Ugye beszéltünk már itt egyszerű pulzusmérőeszközökről, Zsolti nagyon bírom. Kezdem én, mert úgy Zsolti nagyon jó fej volt, mert én akkor Pécsen laktam még, és hát az első akadály az volt, hogy hogyan oldjuk meg a fizikai távolságot egymáshoz képest. Kiskunlacházán lakott, ha jól emlékszem, akkor Zsolti. Én voltam ott táborba. Így, igen. Nálatok. Igen. Lacházi Dunaparton. Azaz, jó is volt. Te ott voltál. Te is ott voltál, Norbi. Hát régen volt már, az is hiszem 15 vagy 16 igen, 10 évvel ezelőtt. Na mindegy, az első kihívás az volt, hogy megoldjuk a fizikai távolságot. Tehát én is, amikor volt Budapesten programom, akkor azt általában ötvöztük edzéssel. Amikor meg volt, húzamosabb ideig szünet, ilyen versenyzést övező programok kapcsán, akkor meg Zsolt lejött Pécsre, és akkor Pécsen egyébként egy híres edzőteremben, én oda jártam súlyzós edzéseket végezni, és akkor ott kicsit, nem tudom, furán éreztük magunkat, legalábbis én, tudod, kicsit duci fiú ott a... Te duci fiú voltál? Persze. És ott tudod, csináljuk ezeket a, nem tudom, terhes labdás gyakorlatokat a pumpáló izomemberek között, és tudod, én is láttam, hogy így mosognak rajtam, meg röhögnek rajtam, meg tudod, a Zsolt is azért úgy odaállt, és akkor így megfogott engem, meg terelgetett, tehát nyilván így gondoltak rólunk, amit gondoltak. És akkor ugye a következő lépés az volt, hogy keresünk ami olyan helyet, hogy nem a gépek, meg az emberek között edzünk, és akkor volt egy ilyen kis, nem tudom, szerintem ilyen táncterem volt az edzőtermen belül, vagy valami aerobik terem, vagy ilyesmi, és akkor bementünk, és akkor ott csináltuk ezeket a gyakorlatokat. Amiről egyébként azt hittük, hogy végre találtunk egy olyan helyet, ami tökéletes lesz a számunkra, senki nem zavar, és nem kell szoronganunk többet. És akkor az első edzést így megcsináltuk, és a második edzésnél meg hogy betoppantott oda az edzőterem tulajdonosa, és akkor így számon kért, hogy ez meg mi a fene, hogy ez milyen terhes torna itt benn. 2 férfi csinálja, ott 2010-11-ben, és akkor ott megint úgy voltunk a Zsolti, hogy kéne keresnünk valami más. Nem ez a megfelelő helyszín erre az edzésformára. És akkor utána szerintem 1-2 évvel később már jött a lehetőség, hogy itt a Fitness & More-ba edzegessünk. De hogy az eleje szerintem ezt valaki most látná, hogy itt ülünk, meg ilyen sikereket értünk el, hogy honnan indult, ez nagyon megmosolyogtató lenne több szempontból is. Ugye Norbi belőled idővel gyári versenyző lett, meg annyi siker után, és ugye ez nagyon érdekes, talán egy másik műsornak lehetne egy témája az, hogy a technikai nehézségeket hogyan lehet egy kisebb csapat versenyzőjeként leküzdeni, ez is nagyon érdekes, akár mentális oldalról is ennek a megközelítése. De te eljutottál oda, hogy leszerződtetett egy gyári csapat, és ez kis túlzással, hogyha egy párhuzammal élhetnék, nekem úgy tűnik, hogy a mi világunkban, a túrautózás világában ez olyan, mint amikor Forma 1-es szerződést kapsz. Tehát ugyanabban a bajnokságban versenyzed, de teljesen más lehetőségeid vannak.
meg végre fizetésért mész, tehát hogy onnantól kezdve vagy igazán professzionális autóversenyző. Milyen változást hozott neked az életedbe, amikor a Hondához szerződtél? Hát ez egy nagyon sűrű időszaka volt az életemnek. Ugye 2010-ben kezdtünk el együtt dolgozni Zsoltival, és a gyári szerződés az 2016. Ugye az első gyári Hondás évem az 2016-ban volt. Hát nyilván más szempontrendszerek mentén, más nyomás alatt hirtelen belecsöppensz egy olyan világba, ahol tudod, hogy mindenáron teljesítened kell. Mindig az volt a célom, hogy gyári versenyző legyek. Ugye bajnokságtól függetlenül szerintem egy erős gyártói támogatás, független attól, hogy most Forma 1-ről beszélünk, vagy rallyról, vagy túrautózásról, a mai automotorsportban elengedhetetlen ahhoz, hogy valaki bajnoki címeket nyerjen. És onnantól kezdve, hogy nyertem már pár világbajnoki futamot egészen 2015-ig, azt is konkrétan meg tudtam magamon fogalmazni, hogy a következő cél az a túrautó világbajnokság megnyerése legyen. 2016-ban egy nagyon tanulságos évet tudtam magam mögött, ugye Tiago Monteiro volt a csapattársam, és Rob Half. Rob Half akkor túrautó világbajnok volt már, Monteiro Forma 1-es versenyző volt, tehát azért fel volt adva a lecke csapaton belül, de hát hogy mondjam, nagyon hatékonyan elemezve Zsoltival közösen a helyzetemet, megpróbálva nem túldimenzionálni a feladat nagyságát, sikerült meggyőző teljesítményt nyújtanom, aminek az volt a következménye, hogy 2017-ben már világbajnoki címért harcolhattam, és nagyon közel voltam ahhoz 2017-ben, hogy megnyerjem a világbajnokságot, de igazából az én életemben a legnehezebb év az a 2017-es volt. Egyszerűen azért, mert tudtam azt, hogy van lehetőségem a non plus ultra szakmai célt elérni, ami a világbajnoki cím lett volna, viszont abban az évben született meg a kislányom, Mira, az első kislányom, és alakult a versenycsapatom is, a Mira. Mellette volt még szimulátoros vállalkozásom, és egy olyan időszakát éltem az életemnek, hogy azt gondoltam, hogy én mindenhez értek, és mindent ki kell próbálnom, és mindent menedzselni tudok. És kis túlzással így, hát majdnem rámomlott a ház. Tehát, hogy épp, hogy mondjam, egybe tudtam tartani a vállalkozásokat. Szerintem a versenyzői, vagy a versenypályán nyújtott teljesítményemre is hatással volt az, hogy túlvállaltam magam a versenypályán kívül. Ezt akkor is láttad egyébként? Nem, a Zsolti terelgetett, meg ő hívta fel a figyelmemet arra, hogy ez így sok lesz. Nyilván ott is, hát hogy mondjam, félig meddig barátként. Mert itt, amikor az ember benne van ebben a helyzetekben, mindig azt hiszed, hogy ez az utolsó éved, most kell pénzt keresni, most van rá lehetőséged, hiába mond bárki bármit. Kicsit olyan, mint egy ilyen szülő-gyerek kapcsolat, hogy hiába mondod szülőként azt a fiadnak vagy a lányodnak, hogy most ezt ne csináld, mert tudod, hogy rossz vége lesz, meg kell tapasztalni sokszor saját bőrén az embernek olyan dolgokat, amiről aztán tudja, hogy ezt még egyszer nem szabad elkövetni ezt a hibát, és nekem a 17-es év ilyen volt. Szerintem egy világbajnoki címembe került ez a felismerés, de ugyanakkor azt is tudom, hogy ha nincs ez a felismerés, akkor nincs utána 3 bajnoki cím. Tehát kis túlzásra megint az van, hogyha 17 év végén beszélgetünk, akkor azt mondom, hogy minden rossz, nem, abba akarom hagyni, nem akarom ezt folytatni, viszont hogyha kellő távolságból nézem az eseményeket, akkor ez nem tudom, a szakmai, meg személyes fejlődésnek egy nagyon fontos állomása volt, amit kellő távolságból szemlélve már inkább pozitív élmény, mert hozzásegített sok egyébként plusz sikerhez. Itt 2 nagyon fontos területet említettünk szerintem. Egyrészt a versenyző életében ugye a váltás, egy teljesen más környezet, új csapat. Norbi, te ki is szakadtál egy olyan csapatból, ahol nagyon hosszú évekig, szinte a karrier nagy részét ugye ott töltöttel. Tehát egyrészt ez nagyon izgalmas, performance coach oldalról, meg pszichológiai oldalról, meg a privát élet, a magánélet összhangja a motorsporttal. Zsolti, ezt te szakmai oldalról hogyan élted meg ezt az időszakot? Megint csak párhuzamos az utazás, vagy az utunk szerintem többféle szempontból. Ott kezdődött az éra, hogy Fit for Race nem egyenlő csak Matics Zsolttal. Tehát ott kezdődött a Fit for Race bár akkor még nagyon
szinten, még akkor mindig inkább azt mondanám az egész, hogy one man show volt ebben a 16-17-ben, de ott kerültünk erre a helyszínre, ahol most is vagyunk, a Fitness and More és Fájdalmambulanciával közös edzőközpont. Azóta nagyon jó barátaim, az Éles Tibor és a Magyar Mátyás bizalmat szavaztak nekem, és látták azt, hogy együtt közösen valamit fel fogunk tudni majd építeni, de hogy visszatérve az eredeti témára és a kérdésre, az pedig az volt, hogy a 16-os évben, amikor, tehát ahogy a Norbi is említette, azt gondolom, hogy kialakult köztünk egy szorosabb viszony, mint sem csak edző és versenyző, vagy performance coach, hanem tudtunk úgy direktbe kommunikálni egymással, és az is nyilvánvaló volt, hogy egyre több vizsgálati és mérési lehetőségünk volt, részben köszönhető a dr. Petrekanics Máténak is, és olyan adatokat tudtunk közösen elemezni és nézni, amiből következtetni tudtunk arra, hogy a Norbi milyen állapotban van. És szignifikánsan látható eredmény volt az, hogy mennyivel nagyobb nyomást jelentett a gyári csapatban való versenyzés és az elvárásoknak kötelezően való megfelelés. És egészen pontosan, tehát akkor úgy nézett ki a rendszerünk, hogy az edzés előtti vizsgálatból és az edzésből, ezt most fura így megfogalmazni, de nagyjából így éreztem azt, hogy a Norbi milyen állapotban van, és mit kellene annak érdekében csinálni, hogy bár arra az edzés időtartamra valahogy ha jó volt az állapot, vagy jó volt a teljesítmény, akkor bingo, ha nem, akkor talán mit lehetne csinálni annak érdekében, hogy ez az állapot, ez közelebb legyen az optimumhoz. És ezt szépen gyorsan, hát szépen kitapasztaltuk, hogy milyen elemei vannak ennek a területnek, és aztán, ahogy beszéltetek is, vagy beszélgettünk a 17-es évről, az volt az év, ahol visszagondolva ebben az egész útban majdnem akkora tapasztalatot jelentett nekem is, a szervezetnek is az, amit a Norbi elmondott, hogy az egyik legnagyobb bukás, a legnagyobb hatással van a későbbi karrierjére, vagy a karrierje tekintetében. Természetesen egy kívülálló nem tud akkorát bukni, mint egy olyan versenyző vagy sportoló, aki éppen elveszítette a bajnoki címet. Ez nagyon fontos leszögezni. De visszagondolva az volt az a pont, amikor tudjátok, így látod, hogy az ott van, és akkor is látod és érzed, hogy ebbe most bele kell szólnod, vagy bele kell valamilyen szinten avatkoznod, de valamiért mégis félsz, és mégis kétségeid vannak. Hogy egész egyszerűen nem bízol magadban annyira, hogy akkora erőd legyen, hogy azt mondod, hogy már pedig ezt így fogod csinálni, és kész, mert én ebben hiszek, és ennek így kell működni, és hidd el, hogy neked is ez lesz a legjobb. És az volt az év, legalábbis az évnek a vége, amikor én is megtanultam, és azóta már át tudtam adni a szakmai csapatunknak, vagy a szervezetnek, hogy vannak olyan pontok, amikor fel kell vállalni a konfliktust, mert ez nem szól semmi másról. Arról szól, hogy felvald a konfliktust, még egy olyannal is, aki számodra kedves, vagy közel áll, mert mit féltesz? Ezekben a helyzetekben azt félted, hogy hát lehet, hogy jaj, mi fog történni? Lehet, hogy az fog történni, hogy ő neki ez rosszul fog esni, és akkor eltávolodunk egymástól. Nem kell félni ettől, azért, mert jót akarsz csinálni, és jó dologba akarsz beavatkozni, és a másiknak jót akarsz generálni. És az egy olyan pont volt, amikor meg kellett tanulni azt, hogy vannak olyan helyzetek, amikor muszáj vállalni a konfliktust, még akkor is, ha kellemetlen, vagy még akkor is, hogyha ez szorongást okoz, mert egészen egyszerűen ez vezet teljesítményre. És a mi rendszerünk, a know-how, meg minden lelkülete az egésznek arról kell, hogy szóljon, hogy mindenek felett az, hogy az adott emberből, az adott sportolból ki tudjuk hozni a maximumot. És itt akkor csatlakoznék egy másik dologra, és lehet, hogy te, Dani, pont most vagy ebbe a cipőbe, de az, hogy valaki hirtelen túl sokat vállal, az nem szól semmi másról, mint arról, hogy nem vagy biztos abban, hogy az egy dolog, amit csinálsz, azt egészen jól csinálod, vagy elég jól csinálod. És ezért a biztonságot akarsz magad alatt, vagy magad mellett teremteni, hogy hát ha belefogok ebbe, meg ebbe, akkor ha az elveszik, vagy ez elveszik, vagy valahol kiúzágom a talajt, akkor azért legyen menekülő út. Nem. Tehát, hogy később aztán rájön az ember, azt gondolom, hogy
Ha egy dolgot csinál, de azt teljes erővel tudja csinálni, vagy teljes meggyőződéssel, akkor az célra fog vezetni, az biztos. Volt köztetek egy ilyen beszélgetés, mondjuk 2017 után, amikor leültetek és átbeszéltétek, hogy na jó, akkor most tanultunk valamit, és milyen jellegű változtatásokra van szükség? Nagyon sok ilyen beszélgetésünk volt, szerintem 50 biztos az elmúlt, nem tudom, 15 évben, ahol éreztük, hogy valami megváltozott, és valamire fel kell készülnünk. És akkor általában, nem tudom, egy kávé mellett, vagy egy reggeli mellett, edzés előtt, után leültünk, és akkor átbeszéltük. És ez nagyon sok esetben olyan beszélgetés volt, hogy nem tudtuk, hogy konkrétan mire reagálunk sokszor. Csak azt éreztem, vagy akkor én éreztem, vagy a Zsolt érezte előbb, hogy valami változás van, valami nem úgy működik már, mint ahogy eddig működött. Ezt a dolgot nem feltétlenül tudjuk úgy mérni, ahogy szeretnénk, de hogy próbáljunk meg rá felkészülni. És ez a konkrét helyzet is egy ilyen, az egy könnyebben látható szituáció volt, mint ez a sok kicsi apróság, amit előtte meg utána átbeszéltünk, de nagyon sokat. Szerintem pont a sikeres együttműködés egyik legnagyobb hozzávalója az, hogy sokat kommunikálunk egymással. Olyan dolgokról is, ami másoknak lehet, hogy lényegtelennek tűnhet, meg túl aprólékosnak, de szerintem aprólékosnak kell lenni, meg én mindig szerettem elemezni magamat. Tehát nem csak versenypályán is, hanem versenypályán kívül is. Hogy mit érzek egy adott, nem tudom, döntés előtt vagy után. Ha ezt érzem, és ezt a döntést hozom, akkor az utána milyen érzéseket kelt bennem, vagy milyen élményekkel jár. És ez szerintem igenis hasznos egy ember életében, nem csak hogyha sportoló, hanem hogyha, nem tudom, családapa, vagy férj, vagy bármi más. Valamilyen ilyen típus vagyok, és szerintem a Zsoltinál is az volt, hogy amikor ez már vagy társult olyan dolgokkal, ez a sok visszajelzés, ami mérhető is volt, akkor az egyrészt neki segítség volt, mert nagyobb adathalmazzal tudott dolgozni, de nekem is segítség volt, mert sokkal gyorsabban tudtam saját magam által feltett ilyen belső kérdésekre válaszolni. Mennyire tudtál párhuzamot vonni, ezt tényleg nagyon érdekel, mert én is a Zsoltival való közös munkánk során nagyon sokat filozofáltam ezen, hogy ugye beszéltünk mérésekről. Eleinte még kicsit egyszerűbb típusú mérések, aztán a végén már EEG használatával egészen mély, most már ugye okos gyűrűk világa, nagyon sok minden területen volt ilyen téren változás, de hogy mennyire láttad azt, amikor mondjuk véget ért egy edzés, megvoltak a mérések, és utána mondjuk jött egy kihívás az életedben, egy verseny, hogy valós értékeket kaptál, és láttad a valóságban azt, hogy lehet, hogy te másképpen érezted magad sportolóként, lehet, hogy mentálisan kicsit más állapotban voltál, mint amit az adatok mutattak, de végül az adatoknak lett igaza? Láttad ezt a párhuzamot? Egy versenyét végével később nem látod. Vagy ha azt gondolod, hogy most megtudtál valamit egy versenyes mintából, azt szerintem nagyon kockázatos ebből következtetéseket levonni. Az van mindig, hogy két szezon elteltével azt vetted észre, hogy ha jó úton jársz, akkor, hogy mondjam, eredményesebb vagy kisebb szórással. Nem azt jelenti az, hogy hirtelen minden tökéletes és minden feladatot meg tudsz csinálni, mert tehát én is voltam, hogy mondjam, beteg, tehát betegen versenyeztem, ballábbal keltem föl, de itt önmagában már a felismerés, tehát hogyha edzésen jobban megismered magad, és tudod, hogy mikor vagy jó formában, vagy mikor nem vagy jó formában, mert szerintem ez is egy ilyen közhely, hogy nagyon sokan nem tudják, hogy most jó vagy rossz napjuk van. Tehát, és itt is az van, hogy ha te már tudod azt magadról, hogy neked jó napod van, akkor lehetsz kockázatvállalóbb. Ha te tudod azt, hogy te most bármilyen oknál, magánéleti turbulencia miatt, betegség miatt nem vagy top formában, akkor az megint nem baj, mert senki sincs mindig top formában versenyhétvégén, de önmagában már a döntés előkészítési folyamatban nagyon sokat segít. Önmagában az a felismerés, hogy tudod, hogy most nem tudom, a teljes kapacitásod 80%-án üzemelsz, és ezen nem tudsz változtatni egy versenyhétvégén. Én arra csatlakoznék, amit a Norbi az előbb említett, ez a mérés meg vizsgálat, mert nagyon élesen megvan nekem egy momentum, és szerintem nagyon fontos, hogy egy bajnokságban, egy professzionális motorsport bajnokságban mindig vannak momentumok. És a momentumok azok a pillanatok, amelyek valamilyen irányba megfordítják hát fogalmazhatunk így, hogy szerencse, de ugye azt nagyon jól tudjuk, hogy szerencse, mint olyan nem létezik, mert azért tenni kell, és akkor lesz szerencsét. De hogy inkább úgy fogalmaznék, hogy az eredményesség kerekét. És itt kihangsúlyoznám, meg kiemelném azt, hogy ezt
még hogyha most úgy hangzik is, hogy az ilyen hókusz-pókusz, meg adatok, meg hogy ezt mi triggereljük, akár Fit for Race, akár szervezet, ez nem erről van szó. Mindig, minden esetben az eredményt a versenyző és a sportoló éri el. De nagyon élesen emlékszem arra, hogy például a 17-es évben volt egy momentum, ami megfordította valamilyen szinten az eredményesség kerekét, az pedig a Nürburgringi Nordschleife hétvége volt, mert a verseny előtt észrevettünk egy olyan adatot, ami abba az irányba mutatott, hogy az energiaraktárakat fel kell tölteni élettani szempontból. És abban az időben még nem voltak annyira kifinomult táplálékkiegészítők, vagy energiaszetek, vagy bármi ilyesmi, ami nagyon hirtelen, nagyon gyorsan energiaforráshoz juttatta volna a versenyzőt, viszont volt egy folyadék, amit pont a Máté javasolt még, hogy el kellene kezdeni használni, egyébként nem túl egészséges összetevőkből, de mégis az energiaforrásokat nagyon hirtelen gyorsan tudta visszapótolni, és egy ilyen pici változtatás, ez tud egy olyan folyamatot triggerelni, hogy a versenyző egy picikét jobban érzi magát, ami pont annyit jelent, hogy egy picikét nagyobb önbizalma van, ami egy olyan helyszínen, mint egy Nordschleife, tud hozzáadott értéket generálni, és az ilyen pici dolgokból hiszem azt a motorsportban, hogy meg tudnak változtatni dolgokat, elkezd jönni az a jó vibe, vagy zónába kerül a versenyző, hoz egy olyan eredményt, hogy a csapattársait pont megsemmisíti, és onnantól kezdve egy momentumot tud venni a bajnokságnak, és azt gondolom, hogy 17-ben a Nordschleife az például nagyjából egy ilyen pont és momentum lehetett. A felkészülést, meg a professzionalizmust is egy szinten magasabbra emeltük, és az Emiliano, emlékszem, aki akkor már a Hyundai-os csapatnál a teljesítménytréner küldte a fotókat, hogy a Norbi mennyire profi melegít, és készül a versenyek előtt, és hogy tökre jó érzés volt, hogy úristen, az Emiliano azt mondta, hogy hát mi történt, hogy tényleg beleállt a melóba meg minden, és egyébként ilyenkor megint ez nagyon fontos megfogalmazni, hogy nem emiatt, és ezt le is szögezném, de mai napig emlékszem, hogy az intenzív felkészülés után csináltunk egy gyors visszamérést, és látszott, hogy marha jól néznek ki az adatok. És mondtam is a Norbinak, hogy figyelj, ez nagyon jól néz ki, de ez eddig csak adat. Ha nincs teljesítmény mögött, akkor az semmit nem tudunk kezdeni, semmit sem ér. Viszont emlékszem, hogy elég jó kis teljesítmény sült ki belőle a hétvégén, és ez így tök jó érzés volt. Az Emiliano is rögtön a pódium után hívott FaceTime-ba, meg minden, és akkor onnantól kezdve már egy új fejezetet nyitottunk, és akkor onnantól kezdve ez már nem Michelis Norbert Matics Zsolt, hanem Michelis Norbert és a Fit for Race szervezete, és azzal való közös munka. És hát azóta is itt vagyunk, úgyhogy azt gondolom, hogy ez a bajtársiasság, ez jól jellemzi ezt az emberi kapcsolatot, és hiszem, hogy biztos vagyok benne, hogy mindig le fogunk tudni ülni, akármi is történjen egy kávéra, vagy bármi másra. Mit szólnátok hozzá, hogyha itt is lenne egy kis változás a kis rögtönző stúdiónkban, és hívnánk egy negyedik szereplőt a Fit for Race képviseletében? Csináljuk, nyomjuk. Mehet. Az adásunk utolsó fejezete tehát az átalakulásról, a fejlődésről és a bővülésről fog szólni többek között, és ezúton köszöntjük a műsorunkban Horváth Dávidot, a Fit for Race vezető performance coachát. Jól mondom? Jól. Üdv a műsorunkban, Dávid! Nagyon érdekes a mi kapcsolatunk is, és az is, ahogy te kapcsolódsz a Fit for Race szervezetéhez és Norbihoz is. 2018-ban érkeztél a Fit for Racehez, és abban az évben rögtön elkezdtünk mi együtt dolgozni, és jártál velem versenyekre. Hogyan kerültél a Fit for Racehez, és én azért ismerem az előéletedet elég mélyen, de kicsit mesélj magadról, hogy hogyan kerültél vele a motorsport és alapvetően a performance coaching világába. Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ez gyakorlatilag, ennek is van egy ilyen evolúciója az egyetemen, meg a kapcsolatoknak, ahogy erről szerintem ti is beszéltetek eddig. Ez onnan alakult, hogy volt egy csoporttársam, aki ugyanitt dolgozik, és egy közös egyetemi csoportot alakítottunk ki a csoportunkon belül, aminek a lényege az volt, hogy tudományos kutatásokat csináltunk. És ott volt bent az egyetemen több tanárunk, aki mentorált minket, és valahogy összefutottunk a Zsoltival, és pont a mentorommal volt egy beszélgetés, és a Zsolti jött oda hozzánk,
közbevágva a kis beszélgetésünkbe, hogy azonnal kellene neki egy edző, és beajánlottuk Győri Tamás kollégánkat, hogy jöjjön ide dolgozni a Fit for Race-hez, és akkor mi a Totóval együtt csináltuk a tanítási gyakorlatot, és kérdezte a tanítási gyakorlat végén, hogy mi a tervem az egyetem után. És mondtam, hát van egy-kettő megkeresés, de szívesen meghallgatok bármi újat. És mondta, hogy bővülni fog a Fit for Race-nél az edzői csapat, és számítana rá arra, hogy jöjjek én is. És akkor leültünk a Zsoltival beszélgetni 2018 elején, és megállapodtunk abban, hogy elkezdek betanulni, mert nagyon tetszett az új perspektíva, ami ugye az edzésben nyújt a Fit for Race, és hát pont most van kb. 7 éve egy évfordulója annak, hogy itt dolgozok. Igyekszem azóta is segíteni a munkásságunkat, ügyfeleinknek a munkásságát, meg a csapatnak a munkáját, és ahogy mondtad, ugye ebbe is van egy előrelépés, hogy performance coachból egy csapatvezető, egy szekcióvezetővé léptem elő, ami egy hatalmas megtiszteltetés, meg egy baromi nagy felelősség, mert ez az alfája és omegája az egész rendszerünknek, hogy hogyan kezeljük az ügyfeleinket, hogyan fejlesszük őket. És az első évben megkaptad a nyakadba a Danit? Igen. Hát, nem kis feladat, és lehet, hogy egyből ugranék abba, hogy ebből gondolta a Zsolti, hogy ha a Danival megbirkóztam, akkor egy Mihály Norbit is lehet, hogy tudok majd kezelni. Úgyhogy a Dani egy nagyon-nagyon jó tanulópénz volt nekem. Dani volt a vizsga, nem? Megvan, egy 3 éves vizsga volt, mert ugye 2018-tól mi végignyomtuk 20-20-ig. Úgyhogy az egy jó 3 év volt, ami tanultam a Danitól, Dani ért, Dani mellett. Dávid, hogyha most veszünk fel újra a performance coachot, akkor csináljuk már szerintem azt, hogy a Danit vegyük ki ebből a szerepkörből, és akkor Dani legyen így a vizsga mindig, mert úgy tűnik, hogy nálad jól bevált, szóval... Hát, hogyha nem akarunk tovább nőni, akkor mindenképpen menjünk ebbe az irányba. Nem, ez csak vicc. Nem, egyébként ez egy jó vizsga lenne, persze mindenkinek. Igen, mindenképpen. Aztán ugye nem is dolgoztunk többet együtt. És te meg abba hagytad a versenyzést, nem? Abba is hagytam a versenyzést. És akkor itt mi az ok okozat? Megtörtem a Danit. De nézzétek meg, hogy azért... Ezzel azért vitatkoznék, hogy kitört meg ki, de majd ezt egy másik adásban kibeszéljük. Itt lassan kezd ilyen egószag lenni. De ez természetes. Versenyzők között, ugye? Ez az a közeg, nem? Ahol ez így alapkövetelmény. Igen. Na, de kanyarodjunk vissza egy kicsit a komolyabb területekre. Ugye Dávid személyében már egy csapat vezetőjéről beszélünk, ugye Dávid dolgozott Norbival is, ez rengeteg változást enged feltételezni a Fit for Race csapatán és szervezetén belül. Hogyan tudtad ezt lekezelni, és szerintem ez az adás szépen összefoglalja azt, hogy amint te is keresztül mentél, hogy tényleg egy kis edzőteremből, egy személyes one-man showból egy egész csapat jött létre. Hogyan kezelte ezt Matics Zsolt, mint magánember, és szakmailag milyen kihívások elé állított? Hát az első és legfontosabb az, hogy a Dávid még most is a Norbival dolgozik, de a kérdésedre a válasz az pedig az, hogy egész egyszerűen nem volt más választásom. Tehát nem volt választás az, hogy akkor most maradok performance coachnál, vagy edzéseket tartok, vagy versenyekre járok, mert hirtelen, jó értelembe véve, egyik napra a másikra egy egész szervezet, zseniális emberekkel tartozott a Fit for Race-hez, és be kellett rendezkednem egy másfajta feladatkörre vagy területre, az pedig az egész szervezetnek a menedzselése, mind menedzsment, mind pedig operatív szempontból, de ezért jó egy csapat, mert amikor észreveszed, hogy a másikat fel kell emelni, vagy a másiknak segíteni kell, akkor hosszú távon egy szervezet, egy csapat életben tud maradni, és nem csak életben tud maradni, hanem ahogy egy elvesztett bajnoki cím mekkora erőt tud adni. Egy biznisz életben, vagy üzleti életben való bukás is akkor erőt tud adni, amikor szembenézel saját gyengeségeiddel, vagy saját nehézségeiddel, ami után egy
más magasságba tud emelni. Persze ez analizálni kell magadat, meg szembe kell tudni nézni, de hát ez része a csomagnak. És egyébként ez eredményezte azt, hogy a Dávidban láttam azt a személyiséget, azt a profizmust és azt az alázatot, hogy egy olyan performance coach tud lenni a Norbinak, aki a szervezettséget, a teljesítménymenedzsmentet nálam jobban tudja csinálni, és ezáltal a Norbinak, mint versenyzőnek jobb lesz, és többet tud hozzáadni a munkájához, és ez úgy tűnik, hogy ez egy jó döntés volt, jó döntésnek bizonyult. Én nagyon értékelem ezt az alázatot, Zsolt, és szerintem a versenysporthoz is, meg az élet nagyon sok területéhez ez a fajta alázat szükséges, és ugye az eredmények magukért beszélnek, mert sok tanulási folyamatról és nehézségről beszéltél most itt, Zsolti, ebben az elmúlt 2 percben, de az eredmények olyan tekintetben, hogy a Fit for Race folyamatosan fejlődik, egyre jobb lehetőségek vannak, egyre több versenyző választ benneteket, és hát nem mellesleg, és ez már része a Dávid és Norbi közös munkájának is, hogy 2 világkupa bajnoki címet is, Norbi, behúztál ebben az elmúlt néhány évben. Hogyha össze kéne hasonlítani mondjuk a 2016-7 környéki időszakot a mostanival, a Fit for Race szemszögéből, tudom, hogy nehéz 1-2 dolgot kiemelni, de miben látod a különbséget? Miben nyújt többet most a Fit for Race, mint mondjuk 10 évvel ezelőtt? De ez sokkal komplexebb szolgáltatást nyújt a Fit for Race. Szerintem ugyanúgy, ahogy a beszélgetés elején mi is beszélgettünk a prioritásokról, az, hogy a Fit for Race a kezdeti, fizikális felkészítésből váltott már egy komplexebb, fizikális, mentális, életmóddal kapcsolatos, hát nem tudom, ilyen tudástárrá, meg egy segítővé, az velem azt is mondatja, hogy az útnak itt még messze nincs vége. Tehát, hogy azt a komplex adatbázist, ami most már ilyen mérésekkel alátámasztott mintázatokat is eredményez, azt nem csak az automotorsportban lehet szerintem majd használni a jövőben, hanem az élet rengeteg területén. Tehát erről is sokat beszéltünk a Zsolttal, hogy szerintem az itt felépített tudás, az igen az automotorsportból indult, de nekem nagyon erős a gyanúm, hogy az élet rengeteg más területén, sportban vagy üzleti életben lesz majd hasznosítható. És szerintem ennek az útnak most kb. A kellős közepén vagyunk. Igen, erre akartam is célozni, és talán Dávid egyik leghitelesebb, hogyha te beszélsz erről, hogy azért a Fit for Race most már nem csak autóversenyzőkre fókuszál, és ahogy a Norbi is utalt rá, egy nagyon komplex, egy holisztikus szolgáltatást nyújtotok. Igen, még mielőtt belekezdek ebbe, egy picit rácsatlakoznék Norbinak a mondandójára, hogy szerintem az volt egy nagy váltás, és amire nagyon-nagyon odafigyeltünk a Norbival a felkészülésbe, pont az, hogy nagyon időbe kezdjük el a felkészülést. Ez mit jelent? Hogy összeraktunk neki egy olyan edzéstervet, egy úgynevezett periodizációt, hogy amire odaérünk, a formaidőzítése a rajtra, mármint olyan szempontból a rajtra, hogy a szezon kezdetre nagyon magasan legyen. Ez hány hónapos, vagy milyen időszakot fed le körülbelül? Ez egy 3-4 hónap volt, ami elég intenzív időszakot ölelt föl. Ugye nyilván ide mindig bele kell tervezni azt, hogy mikor megy tesztelni, mikor van egyéb megjelenése, stb. És ugye ezt meg a Zsolt is mondta, hogy ennek a menedzsmentjébe igyekeztem amennyire lehet, nem is túlzó lenni, még hogyha lehet, hogy a Norbi néha azt is érezte, hogy állandóan a nyomába vagyok. Ne aggódj, Norbi, én is éreztem hasonlót. Hát igen, ez lehetséges. De hogy maga a formaidőzítés az baromira fontos volt a Norbinál, és amit ugye kiemelt, és te is mondtál, hogy mennyire egy holisztikus megközelítés a filozófiája a Fit for Race-nek, itt is ebben az esetben is egy adat alapú felkészítés volt. Szóval megnéztük azt, hogy a Norbinál éppen mi az, ami kiugró fölfele, kiugró lefele az egyes paraméterekbe, és ezekre külön hangsúlyt fektettünk, akár kondicionális oldalon, hogy mondjuk állóképesség vagy erő szempontjából, illetve a kognitív oldalon, szóval a mentális oldalon is figyelembe vettem azokat, amik picit lejjebb voltak. Nagyon kevés dolog van, ami lejjebb van, de azokon is lehetett egy fokot csavarni, és hogyha már 1-2% tudunk csavarni egy versenyzőnek a teljesítményén, az
a sok pici 1% az exponenciális lesz, és ez volt a Norbinál is, hogy egy olyan rajtot tudtunk venni ott az elején, ami meghatározta az egész szezont. Nagyon motorsport fókuszban vagyunk, nyilván ez nem véletlen, de azért én ismerek jó néhány sportolót, vagy éppen üzletembert, aki jár szintén hozzátok. Milyen kihívást jelent, akár szakmailag, hogy az elmúlt évek alatt megszerzett rutint, ami főleg motorsport világából és a professzionális sport világából érkezik, azt átültessétek egy kicsit globálisabb területekre? Igen, itt is ezt kiemelném egy picit, hogy ez is a hatalmas fejlődésen ment ilyen szempontból keresztül a cég, és baromira hálásak, és nagyon büszkék is vagyunk, hogy milyen sportolókkal dolgozhatunk együtt, és ez például eredményezte a Beret Zsombinak az olimpiai ezüstérmét, és ugye tavaly óta dolgozunk együtt még több olimpikonnal is, akiknek a munkáját, felkészülését segíthetjük. Például én segíthettem a Guzi Blankának a felkészülését, illetve a Kok Máténak. Úgyhogy őnáluk is hasonló módon egyén specifikusan és sportág specifikusan figyeljük azt, hogy hogyan tudunk nekik segíteni és fejleszteni a képességeket. Hogy néz ki a Fit for Race-nek a közeli jövője, Zsolti? Én hallottam itt valamiféle titkos projektről is a Norbi és a Fit for Race életében. Nem tudom, hogy erről beszélhettek-e? Szerintem természetesen beszéltünk. Mi csak úgy hívjuk, hogy egymás között, hogy a grál, mert felfedeztünk, azt gondolom, egy olyan területet, ami mindig egy ingoványos terület, a mentális területnek az egyik összetevője, de hogy mi az, ami extra hozzáadott teljesítményt tud a sportolóhoz hozzáadni, akár pozitív vagy negatív behatás eredményeképpen, és ez egy olyan terület, utána néztünk, amit soha senki nem kutatta még ilyen mélységében. Most nyilván én arról beszélek, hogy amikor ér valakit egy pozitív vagy negatív behatás, azt hogy fogja mentálisan az előnyére fordítani, és hogy lehet valakit felkészíteni olyan szintre, hogy egy nagy negatív változás az adott esetben ne negatívan érintse a well-beinget és a teljesítményt, hanem adott esetben pozitívan tudjon hatni, és még tudja emelni azokat az összetevőket, amelyek a teljesítmény leadásához szükségesek. És tavaly év végén leültünk erről beszélgetni, és aztán most ott tartunk, hogy a Fit for Race teljes csapatával összedugjuk a fejünket, és ezt a mentális területet el tudjuk kezdeni szétbombázni, hogy melyek azok a paraméterek, amelyeket vizsgálva előre tudjuk jelezni azt, hogy kinél erős negatív vagy pozitív behatás mit fog eredményezni, és mit kell annak érdekében tenni, hogy ez mindenképpen pozitívan süljön el. Úgyhogy ez egy titkos projekt, és hát természetesen az erősítés a nemzetközi színtereken. Folytatjátok a közös munkát? Mindenképpen. Ugye a Zsolt által az előbb említett terület az számomra különösen fontos, hogyha megint csak egyet hátra lépünk, és konkrétabban elmagyarázzuk a helyzetet. Ugye nekem magánéleti szempontból az elmúlt 2 évem nagyon nehéz volt. Ugye a vállás miatt ugye rengeteg olyan kihívás adódott a magánéletemben, amit a versenyzés mellett hát nagyon nehéz volt kiegyensúlyozottan úgy megoldani, hogy annak ne legyen hatása a versenyzésre. És én hiszek a számokban, meg a mintázatokban, meg az összefüggésekben, és nekem nagyon furcsa volt az, hogy borzasztóan nehéz magánéleti időszak, kellős közepette, nyilván, hogy mondjam, ehhez igazítjuk az edzésprogramot is. Hirtelen mind a 2 évben bajnokságot nyerek. És így dobtam fel a témát a Zsoltnak, hogy szerintem ez nem véletlen. Tehát, hogy semmiképpen nem mondanám azt, hogy ez egy jó élmény, vagy felszabadító magánéleti élmény volt nekem, de nekem nagyon fura volt ez az összefüggés, hogy lehet az, hogy ennyire azt érzem, hogy ilyen, nem is azt mondom, hogy összeomlás határán, de sérülékeny állapotban vagyok, és mégis ennyire jól teljesítek a versenyben. Ugye az összes eddig elhangzottakkal ez egy kicsit ellentmondásban van. És akkor innen jött az ötletelés, hogy ha a Zsolt is, meg a Dávid is egyetért abban, hogy ez nem véletlen, akkor keressünk már valami kutatást azzal kapcsolatban, hogy ezek a
nem tudom, gócpontok egy ember életében, mert én nem tudtam, hogy bennem ilyen tartalék van a versenyzés terén, és hogy ilyen mértékben tudok jó irányba változni versenypályán egy ilyen magánéleti sok után. De hogyha van összefüggés a kettő között, akkor vizsgáljuk már meg annak a lehetőségét, hogy ez ilyen drasztikus magánéleti változás. Tehát most senkinek nem javasolnám azt, hogy versenyez vagy sportol, és akkor váljon el, hát ha ugye nagyon-nagyon sikeres lesz, hanem annak a lehetőségét vizsgáljuk meg, hogy ez mesterségesen generálható-e. Egy olyan folyamat, amikor valaki nem is tudja, hogy van benne egy góc, vagy egy belső ellentmondás, ami feszültséget generál, és hogy ha van, akkor vizsgáljuk meg annak a lehetőségét is, ha ezt fel tudjuk ismerni, hogy ez triggerelhető olyan formában, hogy a sportban, vagy az üzleti életben hasonló dinamikát eredményez, mint nálam, hogy hirtelen, nem tudom, úgy versenyez, mint ahogy mindig szeretett volna, ilyen mértékű szakmai sikereket ér el, mert hogyha végignézzünk most a 15 éven, akkor csináltunk egyfajta edzésmunkát, és a 15 évnek volt mondjuk, vagy 12 évnek a 15-ből volt egy bajnoki cím az eredménye, de hogyha én ennél fontosabban kívülről nézem magam, egy nagyjából konstans versenyző, aki bár edz, de az alaphiányosságait az csak, nem tudom, nagyon fáradtságos munka, meg nagyon hosszú idő elteltével tudja csak kijavítani, és akkor van egy nagyon sűrű, mondjuk 3 év magánéleti szempontból, ahol meg hirtelen átváltozik ez az egyén egy olyan versenyzővé, aki minden addigi hiányosságait így, nem tudom, egy ugrásra nagy mértékben javít. És ez nekem egy nagyon érdekes terület, és amit én kimerek jelenteni, hogy ez nem a fizikai edzéssel összefüggő változás, bár az is nagy mértékben benne van, ugye itt a Dávid érdemeit külön kiemelve, hanem talán nagyobb arányban egy mentális, vagy egy pszichológiai trigger, aminek én csak megint azt mondom a Zsoltnak, hogy én ez a területhez nem feltétlenül értek, de valami olyan projektben gondolkozunk, hogyha ő egyetért azzal, hogy ez nem véletlen, ami megvizsgálja annak a lehetőségét, hogy ezt a fajta teljesítményugrást, pláne fiatal, tinédzserkorú versenyzőknél ezt mesterségesen tudjuk-e triggerelni. Nekem ez egy nagyon érdekes területnek tűnik. Most nem akarom elhúzni, talán egy következő adásban ezt még jobban lehetne vesézni, mert most miközben ezt mondtad, Norbi, meg Zsolti, erről meséltetek, nekem beugrott körülbelül egy 10-12 olyan konkrét esemény az életemben, amikor, és ezt a Dávid is szerintem vissza tudja igazolni, mert mi is nyertünk úgy futamot, hogy teljes rotty volt egyébként a magánéletem. Talán pont abban az időszakban többször is volt nekem ilyen időszakom, és mégis a pályán valami olyan kis ördög bújt elő belőlem, amit nem tudtam akkor megmagyarázni, és ez tök érdekes. Biztos, hogy akik most nézik ezt a műsort, ők is így lehet, hogy a fejükhöz kapnak. Szerintem nagyon fontos azt, hogy azt elmondjuk, hogy nem azon az áron, tehát nem magánéleti minőséget szeretnénk rontani, mert látjuk, mert abban az összefüggésben biztos vagyunk, hogy itt fordított korreláció van, mert szerintem ez sem egyértelműen kijelenthető, hanem még egyszer mondom hogy azt valahogy megvizsgálni, hogy magánéleti, érzelmi szintet legalább szinten tartani, de mellette a versenyzést olyan mértékben triggerelni, vagy a versenypályán mutatott teljesítményt, mint ahogy az most nálad említetten előfordult, vagy akár nálam is. És itt jön be az, tudjátok, amiről aztán a holisztikusság szól, és aminek egy célja a fizikális és mentális rezilienciának a fejlesztése. Mert ez egy nagyon komplex dolog, de ez egy rezilienciabeli kérdés, és mindamellett egyébként, amikor a legnagyobb traumáid, a legnagyobb nehézségeiddel szembe tudsz nézni, azért az nagyon felszabadító tud lenni. De mondom, ez egy komplex terület, és több oldalról megvizsgálandó. Egy nagyon-nagyon rövid gondolat eszembe jutott. Életem legjobb időmérő edzéses eredménye azután következett, miután nagyon csúnya módon feltartott egy francia versenyző, lehet, hogy Norbi, ti is barátok vagytok, nem tudom, de direkt feltartottak, Dávid ott volt velem, és még meg is van a videón, hogy elkezdtem püfölni a kormányt, és teljesen begőzöltem, és a következő köröm volt valószínűleg a karrierem során az egyik legjobban összerakott köröm, de ezt most csak egy kis színesként ide kitettem, lehet, hogy ide kapcsolódik.
Egy utolsó gondolat és kérdés. Ugye sokat beszéltünk most már arról, hogy mennyire komplex a szolgáltatása a Fit for Race-nek, de Zsolti, te konkrétan, hogyha valaki javítani akar a saját életkörülményein, vagy éppen tudatosabbá szeretne válni, legyen az bármilyen professzionalitás, kiknek javasolod, hogy esetleg keressenek fel benneteket? Milyen területekről? Azt gondolom, hogy miután ez egy 15 plusz éves adás volt, mostanra eljutottunk oda, hogy széles körűen meg tudjuk fogni azt az ügyfélkört, akikkel képesek vagyunk együtt dolgozni. És ebbe beletartoznak a sportolók, beletartoznak az egyéb olyan területen működő és dolgozó egyének, akik szélsőséges nyomás alatt kell, hogy bizonyítsanak, vagy kihozzák magukból a legjobbat. Beletartoznak a gyerekek, a fiatal junior korú sportolók, és hát természetesen ahonnan kiindultunk, és ahol mindig visszatérünk, az pedig a motorsport és a motorsportnak a világa, mind hazai, mind pedig a nemzetközi szintéren. De mindent egybefoglalva, én azt gondolom, hogy tudunk annyira széleskörű szolgáltatást biztosítani, és rendelkezünk olyan szakértői csapattal és olyan értékes szürkeállománnyal, hogy kis túlzással szinte bárkinek, bármilyen területről tudunk olyan hozzáadott értéket teremteni, ami biztos, hogy hatással lesz a jólétére és a teljesítményére is. Nagyszerű zárszavak. Uraim, köszönöm szépen, hogy megengedtek még egy gondolatot. Sajnos nincs rá időnk, nem magyar Csak eszembe jutott egy idézet. Lehet, hogy a kedves hallgatóknak is, meg itt az asztalon elő embereknek is a David Gogginsnak a neve mond valamit. Ő egy ultrafutó, egy tengerészgyalogos, és ő neki az egyik mondása az, hogy amikor azt érzed, hogy a teljesítő képességednek a határán vagy, akkor vagy igazából a 40%-nál. Úgyhogy ez szerintem pont a Best of You filozófiának is az alapja, hogy mindig van hova fejlődni, és az egyik képesség, vagy egyik tulajdonság az hozni fogja a nyitott ajtót a másikhoz. És ezzel a mentalitással mindig van hova fejlődni, akkor is, hogyha már a csúcson vagyunk, és az a szép, hogyha onnan látjuk meg igazán a következő csúcsokat, úgyhogy ez lehet egy ilyen üzenete még szerintem ennek az adásnak. Szuper. Uraim, egy élmény volt. Folytassuk egy következő adásban. Nektek Szuper köszönjük lenne. szépen a figyelmet, és hát kövessétek a Fit for Race-t a különböző csatornákon, hiszen újabb adásokkal jelentkezünk majd, valószínűleg egy változatosabb, vagy változatott felállásban, úgyhogy köszönjük szépen a figyelmeteket. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!